1958. Ez az első évszám, amikor fényképezőgépet vett a kezébe Tillinger Sándor, akit már akkor elvarázsolt a fotózás és hajtotta a kíváncsiság e világ rejtelmei iránt. Bátyjától kapott kedvet a hobbi fotózáshoz. Ő neki volt egy kis fényképezőgép, aztán nekem is volt egy pajtás, és akkor hát otthon elkezdtük, ugye könyvet plüstoltunk, és otthon elkezdtük a konyhába tányérokba először nagyítgatni, és hát ebből alakult ki később, úgyhogy hosszú idők alatt, és 63 őszén alakult meg a Volt Korona régi műfházba. Balázsi Lüci bácsi fafaragó iparművész, Isten nyugosztalja, vezetésével egy fotó szakkör. És hát én oda fiatal legényként bementem, és ott kezdtem el tulajdonképpen tanulni, és hát akkor különböző gépekkel is, technikákkal is, és hát egy hosszú folyamat része volt, ez most azért nagyon hosszú lenne. Különböző szakkörökben voltam, én is szerveztem szakköröket, és hát évek alatt összegyűlt nagyon sok fotó. Miután a barátoknak feltűnt, hogy milyen jó történeteket oszt meg velük egy-egy fotóhoz kapcsolva, bíztatták, hogy írja meg ezt a sok történetet. Úgy voltam vele, hát nem tudok írni, szóval nem tudok írni. Ha meg mással iratom meg, akkor az megint másodnak, akkor nem én vagyok. És hát úgy jött az ötlet, hogy hát akkor legyenek fotók. És ez tényleg egy több tíz év, hát közel 10 éves folyamat része volt, válogattam, mi kerüljön be, mert ugye közben azért országos kiállításokon, pályázatokon is részt vettem, és hát tulajdonképpen ez adta az ötletet. Magánkiadásba indult, de olyan szerencsés helyzetben voltam, hogy a Dombóvári Önkormányzat segítségével a Dombóvári Városvédő Szépítő Egyesület vette kezelésbe, és az ő kiadásában jelent meg. 55 év munkájából a közel 180 zsűrizett fotópályázat, a 65 hazai és nemzetközi csoportos és 48 egyéni kiállítás fotóiból kellett kiválogatni azt a százat, ami a könyvlapjain a múltban Lencse végre kapott pillanatokról mesél. Elsősorban olyanokat válogattam, amelyek pályázatokon voltak és kiállításokon. Tehát ez volt az elsődleges cél, és hát akkor végül azért vannak olyanok, amik a kedvenceim, sőt, hát olyan is van, mert hát ugye negatívok tízezrei vannak még szalagon. Ezeket szkennelgettem lassan, és hát azokból is azért sikerült beválogatni olyanokat, amelyek mondjuk megyei vonatkozásúak, mert kedvenceim, nagy tisztelője voltam vagyok Müzsi Szabó Istvánnak is, és őróla is van egy kis fotó bent. Remélem azért megfogja az embereket. Én igyekeztem a hagyományos fotós albumok mintájára megcsinálni, de végül is annyiba más mondhatom, hogy nagyon sok képhez vannak idézetek, tehát olyan, hogy fotósoktól vagy ismert emberektől olyan idézet, ami a fotográfiával kapcsolatos, és ezek vannak betéve. Tillinger Sándor több mint 50 éve van jelen Dombóvár, Tolna megye és az ország fotós életében, mely munkásságával Dombóvárváros önkormányzatának és a Város Szépítő Egyesületnek köszönhetően most egy könyv is elkészülhetett. A kiadványban túlnyomó többségben fekete-fehér fotók jelennek meg, ezek állnak legközelebb Tillinger Sándorhoz, aki azért egy-két színes képet is belecsempészett a fénnyel, géppel 1965-2020 című kiadványba, melynek bemutatóján Fenyvesi Gábor gitárszóval és énekkel köszöntötte mind a fényképészt, mind a megjelenteket. Hullámok nyomva, anya hajába, sose csinékot kisi. Az 50-es éve szűk levegője, tudod a légkör miért? Apáj teste karjára vette, irén